Üdvözli Önt a Falkító! Egy új online piactér, ahol mindenki beindíthatja a saját üzletét. A Falkítóval gyerekjáték a pénzkereset az interneten. Több ezren vannak, akik valósággal beleborzonganak, ha arra gondolnak, egy kész koncepció áll rendelkezésükre, hogy a lehető legegyszerűbb módon beindítsák saját internetes üzletüket. A Falkító legnagyobb erénye, hogy a siker gyorsan megérkezik. Ez a videó a Falkító üzleti modelljével foglalkozik, és azzal, hogy a Falkító hogyan segít minél gyorsabban profithoz jutni. Szerezzen pénzt a penny aukciók, az online hirdetés és a hálózati marketing keverékéből felépülő modellel. Ezek a tényezők több mint $1 milliárd hasznot generálnak naponta. Ez az összeg pedig elég nekünk és a Falkító több millió üzleti partnerének, akik úgy döntöttek, hogy a jövőben a megélhetésüket erre a szilárd alapra helyezik. A Falkító egyetlen ok miatt lehet gyorsabb és egyszerűbb, mint az összes többi online üzlet. A pénzkereseti lehetőségek ügyes vegyítése miatt. A Falkító egészen új akciótípusokat kínál, amelyek szórakoztatóbbak, izgalmasabbak és tisztességesebbek, mint a többi aukció. Ezáltal új mércét állítanak az ebben a szektorban működő cégek elé. A passzívan megszerezhető bevételek és az aukciós láz kéz a kézben járnak, és ehhez jönnek még hozzá a különböző nyeremények. A Falkító koncepciójának köszönhetően partnereink úgy indíthatnak be egy jelentős üzletet, hogy nem kell komolyabb összeget befektetniük. A Falkító már előre kiiktatta a nehézségeket. Az ön online üzlete ezután már szabadon növekedhet. Már a kezdet-kezdetén biztos lehet abban, hogy sikerre jut. Alig néhány nap vagy néhány hét aktivitás után a kezdők is képesek lesznek csúcsra járatni a napi bevételeiket és annyit keresni, hogy felmondhassanak jelenlegi munkahelyükön. A Falkító nem csupán 20%-os jutalékot jelent egy 50 eurós vásárlás után, hanem akár 540 eurót is fizethet, ami több mint 10-szeres pénzt jelent. Bár ez hihetetlenül hangzik, a hirdetési bevételek, amelyekkel önnek nem kell foglalkoznia, a lehetetlent is lehetővé teszik. Ezért mondhatjuk, hogy a Falkító a világ egyik legjobb üzleti projektje. A Falkítót úgy fejlesztettük ki, hogy kivétel nélkül mindenki részesedhessen a sikerből. De ez túl jól sikerült. A Falkító létrehozott egy eszközt, amely teljesen automata módon hozza össze a vásárlókat és az üzletfeleket. A Falkító üzleti partnerei pedig élethosszig passzív jövedelemre tehetnek szert az üzlet részeseként. A linkeket követve ön is beindíthat egy ilyen üzletet. Akár külső hirdető céget is felkérhet az üzlet felfuttatásához. Ez lehetővé teszi, hogy sikeres legyen akkor is, ha az üzleti életben nincs tapasztalata. A lényeg, a Falkító annyira egyszerű, hogy bárki megpróbálkozhat vele. Az emberek mindenütt ismerik a Falkító eredményeit, ezért mondhatjuk, hogy a Falkító nem csak látványosnak tűnik, de az is. Mindenki tudja, hogy az internettel lehetséges pénzt keresni, de csak kevesen tudják, hogyan. A Falkító pontosan a hogyanra ad választ. Ingyen. Nem kell tapasztalatnak lennie, mivel a Falkító minden üzletfele részesedik a sikerből. A tapasztalat csupán valamivel gyorsabb sikereket tesz lehetővé. Felkeltettük az érdeklődését? Akkor lássuk a Falkítóval kapcsolatos részleteket. A Falkító egy ingyenes piactér, ahol bárki vásárolhat, aukciót hirdethet, vagy üzletet nyithat. A Falkító ezért cserébe hirdetéseket helyez el az oldalon, és a hirdetési bevételek 70%-át szétosztja az üzletfelek között. És ezzel még közel sincs vége. Mi értelme lenne aukcióra bocsátani bármit is, ha önnek az aukció hirdetéséből semmilyen haszna sem lesz? A Falkító a hirdetésekkel újabb bevételeket generál, akár 1080%-os bónuszt halmozva fel 360 nap alatt. Ezután a rendszer a bónuszt minden eladás alkalmával szétteríti. Az eladások ezáltal robbanásszerűen nőni fognak, és utána a Falkító aukcióiban résztvevők egész idő alatt jól szórakoznak, és ha árverésnek vége, az árverési tárgy árának 50%-át szétosztjuk, legyen szó egy eladott autóról vagy drága elektronikai cikkekről. Természetesen ez a 8 szinttel feljebb levő partnereknél is megjelenik. Ön úgy szerez tehát pénzt, hogy azt sem tudja, ki nyerte az aukciót. Felismerte már az ebben rejlő lehetőségeket? A Falkító minden apró részletre gondolt, és meggyőző érveket dolgozott ki, minden tökéletesen klappol. Érdekli, hogy mennyi pénzt kereshet a Falkítóval? A Falkítóhoz számos forrásból érkeznek a pénzek, amelyekhez ön is könnyedén hozzáférhet, legalábbis a Falkító módszereivel biztosan. Az egyik módszer a kettős terv. Ez olyan gyorsan teríti szét a pénzt, hogy a napi limit 75, 150 vagy 600 euró. Ettől viszont még tény marad, hogy bárki gyorsan pénzhez juthat, már a kezdetektől fogva. A másik módszer a végtelenített Uniplan. Ebben a sémában a bevételek addig nőnek, amíg végül minden bevételi rekordot túlszárnyalnak.
Mivel az üzletfelek valószínűleg nem szállnak ki, a sémával termelt pénzösszeg egyre nagyobb, és a végtelenségig nőhet. Mit kell tehát tennie, hogy a fenti két módszer segítségével mielőbb pénzhez jusson? Pontosan itt játsszuk ki az aduászt. Alapesetben tapasztalat és tudás nélkül ez lehetetlenség. Ezekkel a dolgokkal pedig nem mindenki rendelkezik. Valójában az üzletfeleinknek legfeljebb 10%-a. Mint már mondtuk, a Falkito megtalálta a megoldást. Ez a Falkito Builder System, FBS Falkito építőrendszer, amely automatikusan létrehoz egy csoportot, és ön innét veheti a bevételeit. A Falkito segítségével 450 millió lehetséges vásárlót érhet el, akiket vásárlásra ösztönözhet a weboldala segítségével. A rendszer egy egérkattintással aktiválható. A gombot pedig bárki meg tudja nyomni, tehát mindenki részese lehet a sikernek. Vagy ön szerint nem? A Falkito lényege, hogy minden üzletfél sok pénzhez juthat úgy is, ha nem állít fel csoportot. Ismertesse meg barátait és ismerőseit is a Falkitóval, és élvezze az önre hulló pontesőt. Szinte minden nap gyűjtheti a pontokat, vagyis a készpénzt. Ha a hirdetési bevételek növekednek, a pontokat szétosztjuk az aktív üzletfelek között. A frissen beindított üzletek általában azért csődölnek be, mert a tulajdonosok gyorsan feladják. A Falkito a bevételeit a partnerekhez csatornázza, az egyre növekvő bevételek hatására, az üzletfelek így nem adják fel terveiket. Valóban ügyes stratégia. Ezáltal a sikerességi ráta hihetetlen módon emelkedik, hiszen a költségek visszatartó hatása miatt senki sem fog kilépni, sőt mindenki a csapat része marad. A Falkito maga is komoly összegeket fordít a reklámokra, az FBS-ben szereplő partnerek összes kiadásának 50%-át. A Falkito azért vállalja ezt, hogy egyetlen partnere sem maradjon az út szélén. A Falkitóval a türelem hatalmas hasznot jelent. Hívhatjuk ezt a modellt sikerbiztosításnak is. A másik lehetőség, hogy a csaknem hihetetlen bevételekhez hozzájusson, a korábban említett aukciókban rejlik. A penny aukciók valósággal megfertőzik a résztvevőket, ezért is lehet egyre több rendszeres vásárlót gyűjteni. A Falkitónál nem csupán egyszeri 20%-os jutalékot kap, hanem minden nap egy éven át akár 3%-os bónuszt is a hirdetési bevételekből. Vagyis olyan árverésekkel, ahol a leütési ár csupán 50 euró, ön szerezhet akár 580 euró bónuszosztalékot. Nos, ekkor gondolják azt az emberek, hogy de hiszen ez lehetetlenség. Dehogy is. A Falkito reklámügynökség óriási bevételeket termel, amelyekből finanszírozni tudja ezt a bónuszt. A licitálás során ön akár 99,9%-ot is megspórolhat egy adott termék valódi árából, és az aukció megnyerése után további készpénzt szerezhet. Nagyon is megéri részt venni a rendszerben úgy partnerként, mint vásárlóként. És ezzel még nincs vége. Partnerként vagy üzletfélként önnek a Falkito rendszerében levő passzív jövedelemre is rá kell hajtania. A Falkito minden egyes alkalommal szétosztja az elárverezett tárgy értékének 50%-át a partnerek között, egészen további 8 szint mélységig. Ez az ön számára azt jelenti, hogy mindegy, a csoportjának melyik szintén szerzik a jövedelmet, ön is megkapja a részét, passzívan, anélkül, hogy bármit tenne érte. Ha tehát valaki valahol megvesz egy 3000 eurós laptopot, ön akár 300 eurót is kaphat azonnal, anélkül, hogy tudná, ki vitte el az árucikket. Hadd emlékeztessük itt, hogy egy egész ügynökség foglalkozik azzal, hogy profittermelő csoportot hozzon létre önnek. A könnyen elérhető potenciális pénzek pedig ott leselkednek önre minden utcasarkon. A Falkito folyamatosan keresi az újabb üzleti lehetőségeket, hogy a bevételeket azután a Falkito honlapján hirdetésre fordíthassa. Ezzel a Falkito reklámügynökség óriási pénzekhez jut, amelynek 70%-ából a bónuszokat gyarapítja, ezzel felpörgetve az eladásokat. Egy pillanatra gondolkodjunk el az ebben a körforgásban rejlő potenciálon. Képzeljük el, hogy mennyien várnak egy ilyen egyszerű üzleti modellre, egy olyan modellre, amely most itt van, ön előtt. Csatlakozzon a Falkitohoz és változtassa meg az életét. A legjobb az egészben, hogy könnyebb és olcsóbb teljes értékű taggá válni, mint gondolná. Csupán 5 perc alatt partneré válhat, és használhatja a jelen weboldalt, amelyet éppen most olvas. Egyszerűen csak kezdje el és hozza létre a saját profittermelő csoportját, amely egy életen át ellátja majd passzív jövedelemmel. Nincs jelentősége, hogy ki jelentkezik be ön alá a hálózatba. Senkinek sem kell szuper eladóvá válnia, hiszen az FBS-nek köszönhetően előbb-utóbb mindenki profivá válik a Falkitónál. Igen, tudjuk, rengeteg információt öntöttünk önre. A legfontosabb dolog, hogy ön megértse, a Falkitóval bárki sikeres lehet. Nincs szükség tapasztalatra. Nyugodtan megismerkedhet az üzleti lehetőség minden csínyával, ezután pedig csak hagynia kell, hogy magával ragadja a siker. Hadd foglaljuk össze a fentieket. A Falkito egy piactér, ahol bárki ingyen vásárolhat. Emellett egy olyan aukciós felület is,
ahol tárgyakat adnak-vesznek, és ahol bármilyen termékhez nagyon alacsony áron lehet hozzájutni. Ha egy partner 50 euró értékben elad valamit, akár 580 euró összegű reklámbónuszt is kaphat. Ez egy egyedülálló ajánlat. Minden egyes eladott termék árának 50%-át szétosztjuk a partnerek között, és éppen emiatt a magas részesedés miatt éri meg ez az egész. A hirdetések szintén rekord árakon kelnek el, a bevételek 70%-ából a partnerek részesednek. A Falkito Builder System automatikusan létrehoz partnerekből és vásárlókból álló csoportokat, vagyis bárki számára elérhető. A Falkito fontosnak tartja, hogy minden partner gyorsan kezdjen pénzt keresni. Mivel a legalsó szinten is napi akár 75 eurót osztunk szét, a Falkito csupán néhány nap vagy néhány hét után fő jövedelem forrássá válhat bárki számára. A Falkito a hirdetések segítségével csoportokat hoz létre a partnereinek, így segítve a kevésbé sikereseket. A Falkito lényege, hogy minden partner kereshet pénzt, ezért senki sem száll ki a rendszerből. A Falkito egy önmagába záruló kör. Mindegy kiszerzi a bevételt, minden bevétel újabb profitot generál. Ez az oldal dugig tele van információkkal, amelyeket ön is elolvashat. Figyeljen minden részletre. Ízlelgesse a pillanatot, hiszen felfedezett valamit, amely nem csupán képes arra, hogy örökre megváltoztassa anyagi helyzetét, de biztosan meg is fogja változtatni. Nagyon sok üres ígéretet hallhatunk minden nap. A Falkito azonban tartja a szavát, hiszen a Falkito maga az innováció. Szerezzen ön is pénzt a módszer segítségével, amely hatalmas lehetőségeket rejt magában. Változtassa meg az életét. Ennél könnyebben erre sosem lesz lehetősége. Üdvözöljük a Falkitónál!